Sziasztok! Ma megtanulunk dinót rajzolni különböző formákból. Kezdjünk is neki! Először egy félkört fogunk rajzolni, mégpedig úgy, hogy először egy vízszintes vonalat fogunk rajzolni a rajzlapunk közepére. Majd ebből egy félkörívet fogunk rajzolni lefele. Így. Ez lesz a dinónk teste. Most rajzoljuk meg a fejét. Ehhez egy oválist fogunk rajzolni, körülbelül ide. Majd ebből az oválisból húzunk 2 egyenes vonalat egészen a testig. Ez lesz a dinónk nyaka. Most rajzoljuk meg a farkát. Innen a félkörünk végéből indítunk egy ívelt vonalat felfele, majd vissza le. Folytassuk a lábaival. Ehhez téglalapokat fogunk rajzolni. Összesen 4-et. 1, 2, 3, 4. Meg is vagyunk. Végezetül kis háromszögeket fogunk rajzolni egymás után, végig a nyakán és a hátán. Most rajzoljuk meg a dinónknak a szemét, ami egy kör lesz, színezzük is ki, és rajzolunk neki egy mosolygós szájat. Készen is vagyunk. Nincs is más hátra, mint hogy kiszínezzük. Remélem jól éreztétek magatokat, és biztos vagyok benne, hogy a ti dinótok is szuperul sikerült. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!